Szobon van sok érdekesség, mi mutatunk templomot, kápolnát, postagalambokat, nehéz gyalogságot és sok-sok gyönyörű szép tájat, úgyhogy tartsatok velünk ma is! József, maga szerint Szob miről a leghíresebb? Hát leginkább a rév jut eszébe az embereknek róla. Mert nem meglepő módon mi is itt vagyunk most. Így van, és a tetejében nem is olyan frisskeletű ez a révátkelőhely, több ezer éves már. Több ezer? Így van, régészeti tanúságok is vannak róla. Római korban nem véletlenül vált itt híres helyé Szob a Limes révén, mert nem csak egy egyszerű római őrtoronyt építettek ide a barbár oldalra, hanem egy hídfőállást, ami a föld alatt lapul, mert egyszer már megásták, és kiderült, hogy ez egy nagyon komoly kikötő erőd volt. És aztán utána is változatlanul a révátkelés ez fontos helyé vált, olyannyira, hogy a vámszedési jog királyi jog volt, de Nagy Lajos királyunk, a Mária Nosztrán pálosokat alapító királyunk, a nosztrai pálosoknak adta a szobi rév vámszedési bevételét, úgyhogy abból tudtak építkezni, meg fejleszteni Mária Nosztrán. Ami még érdekes, hogy itt a Duna elég széles, és innen a hátam mögött egy zátony húzódik, ami most a magas vízállás miatt nem látható. Tehát a révátkeléshez ez is fontos volt, hogy a széles Duna ellenére volt egy zátony is az átkelés segítendő, olyannyira, hogy még lópatkókat is találtak a régészek a zátonyon. A Börzsöny Múzeumban vagyunk. Hogyan kapcsolódik ez a hely a régi mesterségekhez és a vízhez? Hát oly módon, hogy Szob évszázadokon keresztül, sőt azt lehet mondani, hogy évtizedek óta olyan hely, ahol halásztak és hajóztak. Például a halászat eszközeiből is láthatunk itt néhány olyat, amit az utolsó szobi halász adott a Börzsöny Múzeum számára. És itt a múzeumban vannak kiállítva ezek a régi Igen, egy olyan eszközöket láthatunk itt a Börzsöny Múzeumban, amely a dunai halászathoz kötődik inkább, bár van ipoly is benne, például ez a haltartó bárka. Haltartó bárka. Tehát élve szállították a halat ezekben a haltartó bárkákban. Sokáig nem éltek szegények, mert hogy ennek ilyen lukas az alja, tehát a víz az így kijön belőle, tehát viszonylag hamar megfogható. Lebeg a felszínen. Ja, lebeg a felszínen. Lebeg a felszínen, picit kilóg a tetején, és benne úszkálnak a halak. Ja, hogy az végig a vízen volt, sose vitték így, tehát nem rakták szekérre, meg nem. Nem, hanem ezzel bementek a dunai kikötőkbe, és ott árusították élve a halat. És akkor az utolsó szobi halász, miután a Dunán megszüntették a halászatot, ide adta nekünk ezeket az eszközöket megmutatni. Van egy ipolyon használatos kis háló, van egy hatalmas háló, amit a Dunán használt. Ez tényleg nagyon nagy. Ez mekkora vajon? Óriási. Ha ezt kibontanánk, mi alig bírtuk összerakni. Jó, nem fogom kibontani, megígérem. Nem tudjuk. Mert annyira össze van gubancolva, hogy legalább 10 ember kell hozzá, és ráadásul ez a háló majdnem átérte a Dunát, ami a Szobnál elég széles, és hát ez a nagy hálóhoz kellett egy ilyen eszköz is, amit a 2-3 ember tudta kezelni a hálót a folyamon, a Dunán, amihez kellettek ilyen húzó eszközök is, amit beakasztottak megfelelő helyre, és húzták. De bárkahúzásra is használható volt ez. Hát én el tudom képzelni, hogy milyen mesterség lehetett a halászat, mert még régebben, amikor próbálkoztam vele, hát bizony nekem nem ment. Mennyi idő, amíg a tökéletesen elkészül a szett, tehát amíg teljesen felöltöztök? Látom, hogy segíteni kell egymásnak. Nagyon sok függ azon, hogy mennyire sietünk, de jellemzően egy negyed óra, 20 perc minimum. Hány kiló, ami rajtatok van? Hú, ez megint attól függ, hogy mennyire öltözik be teljesen az ember. Amikor teljes csatapáncélzatot fölvesszük, akkor az már a 35, közelíti néha a 40-et. De amúgy inkább a 30 környékén. 30. Meg függ az ember méretétől. Függ az ember méretétől, így van. Tehát mondjuk egyikőtök semmilyen nagyon pici-pici. Igen. És mikor alakult meg a Börzsöny nehéz gyalogság? Jól mondtam a neveteket. Igen. A Börzsöny nehéz gyalogság 2002-ben kezdte el szárnyát bontogatni. Ugye 20 évesek lesztek. 10 évesen kezdtétek? Igen, hát az már régen volt. Hát igazából ugye pont ebből kifolyólag nálunk nem nagyon vannak gyerekek.
a legfiatalabb tag, Dénes. pont a Dénes. Dénes hány éves? 16. 16 és 17. De az édesapád is benne van a körben? Ja, hogy gratulálok, gratulálok. Akkor sikerült az utódra is átvinni a Hát ő beleszületett érdeklődést. gyakorlatilag ebbe. Babakocs is korábban volt először rendezvényen, és onnantól kezdve, hogy totyogni tudott, ő már hordta a vasat. Dénes, neked volt választásod, vagy szinte muszáj volt ezt a... Volt választásom, és nagyon szívesen választottam ezt. Mit szeretsz benne? Úgy igazából az egészet. Az, hogy beöltözünk, hogy vetekszünk egy kicsit. Így az egész tetszik. Ez ott kezdődik, hogy az emberbe kell legyen egy kis történelem szeretet, én úgy gondolom hazaszeretet is. Tehát ha az ember szereti a saját hazáját, a saját nemzetét, és elkezd érdeklődni a múltja, a történelme iránt, akkor könnyebben megfogja ez az egész légkör, hogy kipróbálja, hogy milyen lehetett akkor élni, milyen lehetett akkor harcolni. Én úgy gondolom, hogy azért ez nem kifejezetten, vagy nem feltétlenül hagyományőrzés. Én úgy gondolom, hogy katonának lenni életforma. Katonának valljátok magatokat? Igen, ezt máshogy nem lehet csinálni. Tehát ide olyan szintű elvakultság, fanatizmus kell, amit máshogy nem lehet csinálni. Mi kell ahhoz, hogy valaki jól tudjon Lőni? igen. Hát kell egy kis tehetség is azért, valamilyen szinten, igen, és rengeteg Kiderül. gyakorlás. Rengeteg. Nagyon-nagyon sok gyakorlás kell hozzá. Te mennyit gyakoroltál? amíg Hát 30 éve. De gyakorlok. eljutottál arra a szintre, hogy már tényleg jól Mennyi? tudsz. Tényleg jól tudok? Hát egy 10 év biztos. 10? Igen. Azt hittem, azt fogod mondani, hogy amikor már szinte célzás nélkül, tehát én már nem célzok. Nem célzol? Nem, hanem már érzem. És két szemmel nézem a célt, tehát nincs ilyen kacsingatás, tudod, azt csak a lányokra kacsingatunk, de nem, két szemmel nézzük a célt, és ezt érezni kell. Megfeszítem a vesszőt, már oda húzom, ahova kell, tehát én mindig egy fix pozícióba, és egyszerűen érzem, hogy az oda fog menni, ahova én akarom. Akkor mutasd meg nekem egyszer. És két szemmel nézem, húzom és elengedem. Nézzük. Jobbkezes vagy? Bal. Balkezes vagy. Akkor cserélünk egy oldalt. Jó. Mert ha balkezes vagy, akkor jobb kézzel fogod az íjat. És egy nyílvessző az itt fut ezen a kis bütyködön. Azt nyugodtan ide rárakhatod. Igen. Most jön a fogás, egy mutatói fölé, középső, gyűrűs pedig alá. Így van. Kis hüvelykúj nem kell. Ezt a karodat kinyújtod, arra kell vigyázni, hogy ne fordítsd ki a karodat, mert akkor oda csap az ideg, és egy derékszög oda, és húzod oda az arcod mellé, ameddig csak megy. De hogyan marad ott a... Hát az úgy, hogy egy picit megdöntheted. Megdöntöm, igen. Hát kezdőknél igen engedélyezett. És húzod. Még. Ide körülbelül, és lődd el. Engedd el. Hát most ne. Még ne. És húzod. Csak engedjem el? És persze, engedd el. Hogy? Hát úgy, igen. Ki kell pattintani. Igen. Lesz ez még így sem. Még. Folytassuk, jó? De egyébként jó lett volna, csak egy lendület kicsi volt. Nem? Hát igen, jobban meg kell húzni, bátran. És húzod, most a jó, mehet. Azaz, majd megkeressük. Én már 22 évet csinálom ezt. Úgyhogy a kezdeti szánypróbálgatás, sose felejtem első fellépésemet, nem láttam ki a sisakból. De most egyébként ezt le tudod venni, hogy mi lássunk téged, vagy nagyon nehéz lenne? Nem, pikpak leveszem. Csak egy pillanatra látszott az arcodat, igen. Úgyhogy ennyi. Tehát, hogy nem látták ki a sisakból? Mert Hát nem lecsúszott? láttam ki a sisakból, azt se látom merre mozdul az ellenfelem, pikpak a földön voltam, úgy agyonvertő, azt se tudtam merre vagyok arccal. Most már fölveszem a páncélos sisakot, fel se tűnik, hogy van rajtam valami. Én nem csak a harc részét szeretem, hanem akkor kitelepülünk egy fellépésre, és fölállítunk egy komplett lovagi tábort. És ez a tábori élet hangulata, tehát ez egyébként nagyon fantasztikus. Most elmegyünk egy rendezvényre, van, hogy 5 percet verekszünk, és ennyi az egész nap a csata, de emellett egész nap egy ilyen középkori hangulatban vagyunk. Nem is a párbajokat szeretem én elsősorban, nagy csatákat. Amikor sok ember egyszerre Igen, tehát hömpölyög. amikor összerohanunk, csapok vele kettőt, elsodorja valaki ellenem, fordulok, már más ugrik a nyakamba, vagy esetleg kettő. Én elvágódok, úszok a lábak között, fölkapok egy fegyvert, folytatom. Tehát valahogy annak a hangulatát én jobban szeretem. Kíváncsi vagyok arra, hogy mit jelent a számotokra, hogy itt értek, ide valósiak vagy. Nekünk mindent jelent a Börzsöny. Ide születtünk, tehát a csapatnak mondhatni, hogy minden tagja ide kötődik. Az, hogy itt élünk, hogy ezt a vidéket, ezeket a hegyeket, ezeket az erdőket, ezeket az embereket szeretjük, tehát mi ide tartozunk. Mit kell tudnunk erről a kápolnáról?
Lutzenbacher családot alapító Lutzenbacher János és felesége emlékére építették ezt a temetőkápolnát, és aztán később ez vált a családnak a temetkezési helyévé. Tehát a Lutzenbacher család története összefonódik Szob történetével. Oly módon, hogy az itt letelepült Lutzenbacher János megalapozta a család vagyonát, amelyet tovább gyarapított a második generáció, amelyből aztán sok haszna származott a szobiaknak, meg a környékbeli lakosoknak is. Amennyiben munkát tudtak adni a vállalkozásaik révén. Fakereskedés, szállítások, kőbányászat, téglagyár, hajózási vállalat, azon túl pedig számtalan alapítványt tettek a szegények és az oktatás javára. Tehát ez az épület is azért épülhetett meg ilyen szép neogótikus stílusban, mert időközben kapcsolatra találtak híres pesti építészekkel, és ezt Ziegler Győző tervezte az ő számukra. Kliment Gyulánál vagyunk, aki 10 éves kora óta foglalkozik galambászattal. A postagalambok egyébként Szob egyik büszkeségeinek számítanak. És hány darab galamb van oda bent? Meg lehet a galambokat tekinteni. Számolni is? 50 darab galamb van ebbe a ducrészbe. Ezek a versenygalambok. A következő ducrészbe vannak a fiatal galambok, és az utána lévő ducrészben vannak a tenyészgalambok. És mik a legkomolyabb eredményei a galambokkal, Gyula? Hát rengeteg serleg, pénzjutalom. A legnagyobb eredmény 2018-ban a Nemzeti Bajnokság első és harmadik helyezését értem el a lipcsei versenyből. Ez azt jelenti, hogy 12.600 induló galambból enyém volt az első és a harmadik egész Magyarországon. Gratulálok! És mit tudnak ezek a galambok? Mire képesek? Ezek a galambok, mint a nevükben is benne van, mivel postagalambok, nem leveleket szállítanak, hanem ők hazatalálnak a helyükre, ahol tenyésztették őket. Most ez úgy működik, hogy elviszik őket a megadott feleresztési helyre, és ott elengedik, és amelyik a leggyorsabban hazaér, nyilván, hogy az a győztes. De hogy lehet erre felkészíteni őket? Tehát milyen az edzés, a felkészülés? Azt a felkészülés úgy történik, felkészítés a galamboknak, hogy már kiskoroktól fogva tréningeztetjük őket. Tehát a kisebb távolságokra visszük először, és aztán mindig tovább, és ők megtanulják, hogy ez a helyük, itt élnek, ide jönnek haza. Évek múlva is képes hazajönni, tehát a galambok, ahol tulajdonképpen kelnek, ahol lettek tenyésztve, oda mennek vissza. És akkor minden nap öröpteti a galambokat? Gyula, igen, ugye? minden nap kiengedem őket, reggel, este. 2 edzés van akkor egy Igen, nap. És igen, ilyenkor igen. milyen hosszan repülnek? Ilyenkor, ahogy éledet általában repülnek 1,5 órát, délután, mikor az időjárástól függ, meg attól függ, milyen későn vannak kiengedve, akkor már nem repülnek olyan sokat, de ez tulajdonképpen tréning nekik, edzés, hogy ugyanúgy, mint bármely sportolónak, hogy mindennapos edzés, hogy tudják, hogy nekik repülni kell. És akkor most az esti edzést meg tudjuk esetleg nézni, hogy néz ki? Természetesen. Az ön háta mögött fognak kirepülni a galambok, ebbe az irányba, mert ezt szokták meg, úgyhogy szívesen megmutatom, tessék figyelni őket. Figyelek, nagyon figyelek. Na menjél. Most arra mennek, mi? Menjetek kifele. Gyerünk. És akkor ez most 1-2 óra? Hát most ilyenkor este általában egy jó 40 perc, amíg repülnek. Ott föl lehet őket venni. Ott vannak, tényleg. Második Lutzenbacher Pál, az ifjabbik, aki igen sikeres gazdálkodó volt és jótékony hatással volt a környezet társadalomra is. Nagyon kötődött a vidékhez és a Dunához, nem csak vállalkozásai révén, hanem egyébként is szerette a természetet. És
Miután ezen a helyen van Szob legszebb panorámapontja, majdnem 180 fokos panoráma szöggel, úgy döntött, hogy ide kéri temetkezési helyként magát és a feleségét. Úgyhogy itt ebben a Kálvária kápolnában van a kripta, amelyben nyugszik ifjabb Lutzenbacher Pál és felesége. És most milyen funkciót lát el ez a helyszín? Hát műemlékként van nyilvántartva, egy felújítás után egy ilyen szakrális jellegéhez méltó rendezvényeket is lehet majd továbbiakban is rendezni. Hát legyen így, kívánom, hogy akkor minél hamarabb tudjon teljes fényében Köszönjük szépen és reméljük. pompázni, de a kilátás az egyébként egyszerűen lenyűgöző. Igen, hát nem lehet vele betelni. Maga ezért költözött Szobra, ugye? Így ezt van, mondta? így van. Emiatt kerültem Szobra.